Folytatódott a karanténkoncert sorozat Karcagon, a Filharmónia Magyarország szervezésében. A Miskolci Szimfonikus Zenekar tagjaiból álló Gloria Art Brass fúvós együttes tagjai léptek fel. A főtéren, a Filagóriánál, a Nagyvéntkertben, a kosárpályánál és az új helyszínként a Kiskulcsoson, a Móricz Zsigmond utcai játszótéren hallgathatták meg az érdeklődők a zenészeket. 2011-ben alakult együttes repertoárjában reneszánsz, barokk, klasszikus és 20. századi művek egyaránt szerepelnek. Tudtuk meg a Harsonán játszó Kulcsár Ildikótól, a Miskolci Szimfonikus Zenekar művészétől, az M.E. Bartók Béla Zeneművészeti Intézet hallgatójától. Gloria Art Brass a nevünk, részfúvósokból állunk, 2 trombita és 2 harsona alkotja az együttest. 2011-ben alakultunk, mindannyian a Miskolci Szimfonikus Zenekar művészei vagyunk. Általában azért mi színpadon szoktunk ugye fellépni, ez annyira nem furcsa, hogy nem vagyunk nagyon közel hozzájuk, de szerintem már az öröm, hogy ha már az erkélyekről néznek minket, és onnan tapsolnak és hallgatják a zenénket, már ez nekünk nagy öröm, és szerintem a nézőknek is egyébként, mert hát azért most ebbe az időszakba igen csak felüdülés a zene. Trombitán Szavári András György, a Miskolci Szimfonikus Zenekar művésze, a Miskolci Bartók Béla Zeneművészeti Szakközépiskola tanára, és Pintér Zoltán, az M.E. Bartók Béla Zeneművészeti Intézet hallgatója, a Miskolci Nemzeti Színház Szimfonikus Zenekarának művésze játszott, basszus harsonán Szilágyi Csaba, a Miskolci Szimfonikus Zenekar művésze, a Nyíklátházi Reményi Ede alapfokú művészeti iskola tanárát hallhatták a zenekedvelők. Összeszokott csapatról van szó, igen. Többen tanítanak, tehát tanárok. Szavári András György az első trombitásunk, ő a Miskolci Bartók Béla Zeneművészeti Iskolának a trombita tanára. A másik trombitásunk Csák Ádám, ő még jelen pillanatban tanul a Győri Egyetemen, de egyébként ő is a kollégánk a zenekarban. Szilágyi Csaba a basszusharsonásunk, ő szintén zeneiskolában tanít, és mellette zenél a zenekarban, én pedig főállásban a zenekarban zenélek. A műveket úgy válogattuk össze, hogy gyakorlatilag a reneszánsztól elkezdve a barokkon keresztül egészen a jazzig mindenféle műveket játszunk. Igazából úgy szoktuk ezeket kiválasztani, ami megtetszik, azt megpróbáljuk eljátszani, úgyhogy könnyedebb hangvételű darabokról van szó. A zenekar számára is sok pozitív élményt jelentenek a karanténkoncertek, bár már szeretnének újra színházi körülmények között próbálni és játszani.